Kükülőkeményfalván Bíró Jólán vállalkozóval beszélgetünk. Egy pár éve vállalkozik. Mikor is kezdődött ez? Ennek érdekes története van, illetve számomra azt hiszem, hogy érdekes. Mi kereskedelemmel foglalkoztunk, a cégünk 1992-től működik, viszont gyártásra csak 10 éve, hogy adtuk a fejünket, és mindig is titkolt vágyam volt, hogy a kereskedelem nagyon szép rendben, hogy valamit, amit mi csinálunk, ami csak a miénk, és akkor 10 évvel ezelőtt döntöttünk, úgyhogy a mustár és szószgyártásba fogunk. Na már most ez mindenképp onnan indult, hogy annak idején gyerekkoromban, hát el kell mondjam, nagyon szerettem a mustárt. Sokan megkérdezték tőlem, hogy hát honnan jött az ötlet, hogy te mustárgyártással foglalkozol. Hát hiszik vagy nem hiszik, de tényleg innen jött. Elkezdtük 10 évvel ezelőtt, utána pedig folyamatosan fejlesztettünk. Mindig is alapelveink közé tartoztak, hogy minél természetesebb anyagokból állítsunk elő terméket, még a kezdetekkor. Bizony ezelőtt jó pár évvel ez azért nem volt érték. Azért el kellett telnie, én úgy érzem, közel 20 évnek ahhoz, hogy érték legyen a hazai termék, és érték legyen a természetes, és érték legyen az, ami nem külföldről jön be gyönyörű csomagolásba. Most már nem annyira értékeljük a gyönyörű csomagolást, viszont megnézzük, hogy egészséges legyen az az étkünk, amit megeszünk. Nos, ezzel a gondolattal az Ábel székely mustárt megalkottuk. 1 éves sincs szegénykém, hogy így mondjam, de viszont nagy népszerűségnek örvend. Az Ábel tényleg képvisel 3 olyan alapvető értéket, ami önmagára adó embereknek szerintem nagyon fontos, például természetes táplálkozás, akinek ez érték, annak megfelel. 2, kötődés a kultúrához, tehát akinek értéket jelent az, hogy Tamási Áron, Ábel és Tamási Áron híres mondatta, hogy azért vagyunk a világon, hogy valahol otthon legyünk benne. Milyen szép is ez, ha belegondolunk. Olyan ritkán van időnk sajnos erre. És a harmadik a hagyományok tisztelete. Aki hagyományait nem tiszteli, az szerintem jövőjét sem tervezheti. És nagy örömömre szolgál, hogy az utóbbi években, utóbbi 2 évben csak talán mióta ez a gazdasági válság idézőjelben van, a hagyományokhoz kezdünk visszatérni, kezd érték lenni a hagyomány, ami azelőtt bizony nem volt érték. Akinek tényleg érték a hagyomány, ránéz a Székely kapura, és azt mondja, hát ez a miénk. És érezzük is. Tehát én úgy gondolom, hogy az a vásárló, aki kedveli ezt a terméket, ezt érzi. És egyre többen vannak, úgyhogy ez óriási büszkeség számomra. Persze mi más termékeket is gyártunk, például ketchupot, majonézet, más mustárt és paradicsompasztát is. A ketchupunk az, ami még nagyon népszerű, fiatal, dinamikus íze van, és az is természetes, amennyire lehet. Nem mondom, tartósítószer van, ketchupban van. De viszont más semmi, nincs benne ízfokozó, nincs benne puffasztó és a többi. És miért népszerűek? Azt hiszem azért, mert elvünk nekünk, hogy a termékeinknek lelke van. És ez valóban így van. Persze, hogy azt szoktuk mondani, hogy az Ábelnek egy kicsit nagyobb lelke van, mint a többinek, de a többinek is van. Úgyhogy mi szívvel, lélekkel állítjuk elő a termékeinket. A mustárok között van-e különbség? Te említette, hogy úgy kezdődött ez a sztori, hogy szerette a mustárt. De ragaszkodott ahhoz az ízhez, ami úgy megmaradt a gyerekkorából, és akkor ezekben a termékekben megtaláljuk, vagy kifejlesztettek egy kükülőkeményfalvi mustárt? Nagyon jó a kérdés, mert valóban ragaszkodtam ahhoz az ízhez, ami gyerekkoromban volt, amit azt hiszem mindnyájan tudunk, hogyha a mustárról beszélünk, és pont a Vásárhelyi Rádióban régen a vásárhelyi mustár. Hát mindenki azt szerette, azt ismerte. Tényleg az az íz volt, ami, és például a tónus mustárunk ehhez az ízhez, az, amit 10 évvel ezelőtt kezdtünk, egyébként el kell mondani, hogy vásárhelyi technológusunk volt, aki segített mi nekünk, az azt az ízt hozza. Az Ábel, az viszont egy más íz, úgy, ahogy tetszett mondani az előbb, az egy teljesen székely, kükülőkeményfalvi íz is, meg segítségünkre volt nekünk egy doktorbácsi, aki a fűszerezést tényleg kipróbáltuk, hogy jót tesz a gyomornak. Egy fűszert mondjak, a kömény, többet nem árulok el belőle, de azt mindenki tudja, hogy nyugtatja a gyomrot. És akkor így ez alapján fűszereztük mi ezt az Ábel mustárunkat. Hát a 2 mustár között azért van különbség. Lehet, hogy a mai fiataloknak furcsa az, amit mondok, hogy mustáros kenyeret eszünk. Én annak idején kentem a mustárt kenyérre és ettem, akkor ezek szerint ezt a mustárt lehet kenni kenyérre,
mert ez nyugtató is, tápláló is. Igen, pontosan. Kolozsváron töltöttem gyerekkoromat, szegény nővéremet az őrületbe kergettem, mert én kimentem az utcára, és a kezembe volt mustáros kenyér, más gyerekeknek meg lekváros, zsíros és a többi. Tudom, hogy a mai fiataloknak ez tényleg nagyon fura, de ez így igaz. De ha vele gondolunk, egészséges. Tehát mindig azt mondták, ugye, hogy azért a mustár nem a gazdagok eledele, ezt azért mindjárt tudjuk. Az utóbbi időben ez a mentalitás is kezd változni. Lett lévén, hogyha megnézzük, hogy valóban természetes legyen az a mustár, hiszen tudjuk, a mustármag természetes tartósítószer. Miért teszünk az uborkába lent azok a kis bogyók, azok mi mustármagok. És régen a patikákban a mustármagos tégely, az egy gyönyörű tégely volt, és benne volt a mustárpor. Tehát, hogyha valakinek gondja volt a gyomrával, akkor ment a gyógyszertárba is, azt kapott. Tehát eleve azért ezt mindnyájan tudjuk, hogy a mustár az egészséges. Na már most a kettőt összekötjük, akkor persze, hogy finom a mustáros kenyér. Szerintem nagyon finom. A mustármagot azt honnan szerzik be? Hazai termesztőktől, vagy külföldiektől? Nagyon jó ez a kérdés is, mert pont szívem csücske, amit most el kell gyorsan mondjak, hogy azért nagy vonalakban a mustármagot a román alföldről, ami szintén jól, mert itthonról szereztük be, és annak idején, amíg a brassói plafár működött, addig Kézdivásárhelyen mustármagot termesztettek. Az utóbbi pár évben, 6-7 évben ez megszűnt. És akkor az idén a kézdivásárhelyi gazdáktól vásároljuk a mustármagot. Fantasztikus dolog. Ez pont az, hogy a közösség összefogó ereje. Oda akartam kiukadni, hogy nem lehetne az, hogy önök szerződést kössenek bizonyos gazdákkal, buzdítsák arra, hogy termeljék a mustármagot, mert lám mi átvesszük. És akkor én is jól járok, a gazda is jól jár, talán beindul ez a folyamat. Pontosan erről van szó, mert a háromszéki gazdákkal jelen pillanatban tárgyalunk. Egyébként Borboly Csaba, a megyei tanács elnöke tartott nemrégen egy összejövetelt, ahol pont erre buzdította ő is a gazdákat, és mi termelők is ott voltunk. Tehát a két felet, hogy így mondjam, összehozta, és akkor pont erről tárgyaltunk. És e kapcsán már vannak is lépések, tehát már is onnan vásároljuk, és a jövőbe szerződést kötünk, és kimondottan onnan fogjuk, mert jobb a minősége is. Jelenleg hány munkatársal dolgoznak? Hát a termelésben ott 15 van, és összesen 25-en vagyunk a cégnél. És akkor ezen kívül vannak független ügynökeink, akik az ország különböző része, sőt most már Magyarországon is van, aminek nagyon örvendünk, civil szerződéssel dolgozunk velük együtt. Folyamatos a termelés? Folyamatos a termelés. Hát azért el kell mondanom, hogy a gazdasági válság kapcsán azért csökkent a termelésünk. Tehát azelőtt azért nagyobb volumenű termelést valósítottuk meg, mint jelen pillanatban. 3 váltással is dolgoztunk, most hol 2, hol 1 váltással dolgozunk, az szerint, ahogy vannak a rendeléseink. Viszont érdekes dolog ez a gazdasági válság, mert persze, hogy érintett, mindenkit érintett, mert aki azt mondja, hogy őt nem érintette, szerintem viszont megvan ez az éremnek az egyik oldala, mert gazdaságilag, pénzügyileg nagyon érintett. Viszont az érem másik oldala az, hogy soha annyi kreativitást nem hoztunk ki magunkból, soha annyi odaadást, ami rákényszerített, mondjuk így a sors rákényszerít, azt hiszem más is így van vele, mint ebben a 2 évben, amióta mondjuk úgy, hogy gazdasági válság van. Szerintem egy kicsit a fejünkben van a legnagyobb válság, tehát hogyha ott tudunk segíteni, akkor többit megoldjuk. És itt jön az, amit mondtam előtte, hogy az értékeink megváltoztak. Azóta van hagyományunk, azóta értékeljük, tehát nem a hamis csillogást értékeljük. Mert én szerintem valahol a gazdasági válság ennek a nagy-nagy hamis csillogásnak az eredménye. Azért az önök termékei is mondhatjuk, hogy csillogó-villogó csomagolásban jelennek meg. Lehet nem annyira csillog, mint a német, meg a francia, de azért csillog. Én azt olvastam, hogy a mustárt azért jó, hogyha üvegedénybe tároljuk. Mennyire figyelnek önök arra, hogy ne műanyag flakonokba, meg műanyag dobozocskákba hozzák forgalomba, hanem üvegben? Igen, így van. Alapelvekről beszéltünk az előbb. Piacon valahogy, tudja, meg is kell élni, én diktálhatnám a piacot, minden terméket, a ketchupot is kimondottan borkámba tenném.
De viszont ugye vannak a vásárlói szokások, tehát a vásárlói szokásoknak azért mi is meg kell feleljünk, mert hiszen a piacon csak úgy tudunk fennmaradni. Viszont mindent megteszünk annak érdekébe, hogy a jövőbe, amennyire lehet, például a majonézet, csak egy egyszerű példát mondok, mi is ilyen flakonba tettük, most átváltoztattunk borkára, tehát csak borkánba tesszük. A mustárunkat amennyire csak tudjuk borkánba tesszük. A ketchupot szeretném még, viszont itt már ár is bejön, mert a ketchupot is persze lehet üvegbe tenni, de a jövőben nagyon gondolkodunk azon, hogy a ketchupunkat üvegbe tegyük. Csak várjuk, hogy egy kicsit a termelés induljon be ebbe az országba,